Sziasztok, én Szimlisa, és üdvözölök mindenkit a Hogwarts Legacy következő részében. Az előző részben Sebastian segítségével eljutottuk az zárolt részekbe, és annak is az ősi mágia szekciójába találtunk egy különös könyvet, és láttuk egy különleges emléket, ami az ősi mágiáról szólt. Közben időközben Sebastian lebukott Hogwarts által, ő nem köpött be minket, de nem akarom, hogy egy barát bajba maradjon, és kéne Fig professzor is találkozunk, hogy elmondjuk, mi történt. Úgyhogy indulnék is, mert nem akarok maradni a bűnbak helyszínén, hogy aztán könyvtárnos néni minket is lebuktasson. Úgyhogy én amondó vagyok, hogy Fig professzornál találkozunk. Kísérjek a könyvtárból, találtam egy ilyen plusz feladatot, plusz küldetést, amit jól lenne megcsinálni, mert jól jön nekünk a pluszpontok és barátok szerzése is. Úgyhogy megismerkedhetünk Cressidával, akit gyűlöl a könyvtáros. Szerintem engem és Sebastiant is, úgyhogy ne aggódj, ő mindenkit úgy látom gyűlöl. Varázsolni próbált könyvtári könyvekkel. Hát ez már nem hangzik túl. But I must have confused the Latin word for Mondjuk ez feather with okos. bird in my incantation. Megkönnyíted a Because when I súlyát opened a my bag tárgynak, just now in és the library, it tökéletes literally lesz. took Nem lesz olyan nehéz flight. a táskánk. Bár összecserélte a szavakat, de amúgy nagyon ügyes vagy. Ez szerintem csodálatos, hogy amúgy tudnak a könyvek repülni. That sounds a rather complicated way to simply avoid carrying your books. Possibly. But where's the fun in simplicity? New charms and spells have to come from someone. Why not me? I collect the Mondjuk books and igaza remove van, the charm myself. amúgy, Except this isn't the elég first time sokat one of my szívódik charms vele, has inkább én threatened a piece of the library. elhordom a Our könyveimet, meat mint az, told hogy Madam elrepüljenek. Scrivener they were my books flying around. So she said that if I caused her any more trouble, she'd write to my parents. Szülőírás, You az could már get nem them jó. for me. There are only Összegyűjtse meg five. őket, s She menjek won't vissza a be könyvtárba. suspicious of a new Hát student looking igen, új around. diák vagyok, de azért a könyvtáros nő nem annyira szeret minket, de én azért szívesen segítenék, bár nem értem, hogy miért árulja el ez a csaj őt. Oh, to be Amúgy perfectly nem honest, értem, hogy I don't think most he meant miért any teszi harm. ilyet. I think he was impressed, bragging on my behalf. Amit spends a lot of time nem gazing akar at the rosszat, stars, csak le akar but he nyugodni a knows a good charm when he tanárokat. sees Elmondom, one. ilyen embert én is ismerek, ilyen ember szerintem minden I osztályban van, suppose I de could help szerintem if I have the segítsünk time. neki, és Oh, szerezzük I'd össze a very much könyveket, csak nem lehet appreciate olyan it. nehéz. One of the books is my diary. I'd rather Ó, it a not fall naplója. into the wrong Hát hands. nem szeretnék If beleolvasni you could azért a collect them naplóba, and bár bring egy them to minden me, ilyen kis I can szeklit remove the elengedő, hogy charm. elolvassak, de azért mégis a napló magánügy dolog. Na de én akkor azt mondom, hogy gyűjtsük össze a könyveket, és aztán térjünk vissza, de azelőtt itt van egy ilyen vízköpő-szerű cucc, és jó lenne, ha ezzel megismerkednek. Hello, ha That was meggyújtanak, nothing. tökéletes, You should see the charm meggyújtottam, I've been és working egy on. minden tudólag kirepül belőle. Szuper! 9-es szinten vagyok, hát a Cressidának segítünk, és meg lesz a 10-es szint is. Úgyhogy ilyen amondó vagyok, hogy amikor összegyűjtöttem a csodálatos lapkákat, akkor újra találkozunk Cressidánál. Ez effektíve elég könnyű feladat van, el is végeztem elég hamar, úgyhogy adjuk vissza Hello, Cressidának az I 5 collected your lapot. books, including Sikerrel your jártam, diary. még a Oh, what a naplóbeértésed is relief. megvan. Thank you. I'll happily take Nincs the mit, heavy máskor lot off your segítek. hands now. Én pedig örömmel segítek máskor, úgyhogy légy szíves, add ide az XP-t, hogy legalább 10-es szintre jussak. Nyugi, nem csak ezért Well, csináltam amúgy. lesson learned. I certainly won't be practicing any charms in the library again anytime Igen, soon. ezzel Now, egyetértünk. to work Én meg out többet where nem I went mosolok a wrong, zárót perhaps könyvtár I should részekre, start brushing ezzel up mind a on my ketten Latin. megelégedünk, és tökéletes is. Akkor menjél Thank latin goodness tanulni, ha some jól people értettem, are latinra megy. trustworthy. Na jó, Certainly hát wouldn't akkor want anyone but me küldetést reading my teljesítve diary. segítettünk egy diáknak, ugye diáki feladatokat is lehet, és még mindig 9-es szinten vagyunk. Egy nagyon pici ház is meg lenne a 10-es. Na de akkor menjünk Fig professzor tantermébe, úgyhogy én amondó vagyok, hogy ott találkozunk, most már végre sikeresen ott találkozunk végre. Meg is érkeztem Fig professzor egy hopponálás alatt, és nektek pedig egy vágás alatt, úgyhogy beszélgessünk vele és mutassuk meg a könyvet, amit találtunk. Nem biztos, hogy örülni fog, hogy nélküle osontunk be, de van egy vendége, ahogy látom, ő nem az igazgató. Ő a bájtartam professzor úr. Jó napot, még az ön órájára nem látogattam el, de ígérem, önhöz is belesek, mert amúgy nagyon fontos főzetek is vannak, például az erőnyerő bűvályonből most jelenleg 11-ünk van, minél jobb, minél többet készítünk belőle. Úgyhogy elmegy a professzor, sikeresen nekünk jött, I nagyon was able to aranyosokat search the tőle. restricted section while you were with Professor Black. It was a book we were Igen, after. sikerült. Hát logikus, a könyvtárba mentünk, egy könyv volt ott.
professzor erre nem szólt semmit, nem hiszem, hogy örült, amit csináltunk, de lássuk, What? mit szól That's- hozzá. Wait. You accessed the restricted section? But how? Igen, jobb, Thinking on hogyha it, nem perhaps tudja, it's best you bár spare me the Sebastiannek kéne details. egy kis Fair enough. segítség. In fact, the book was below the restricted section, as it appeared on the map. I want to hear Alatt, ja, hát everything. igen, a First, bősi let's have a mágiánál, look. mert effektíven nem a zárt részekben, de valami olyasminek is mondhatjuk. Ó, egy csodálatos könyvet szereztünk meg. Hát eléggé meg vannak sárgulva a lapok, mint minden könyvteli könyv, és valaki megevett egy dear. oldalt. Some of these pages seem to be missing. It appears someone has Remélem got nem to the book before us. ranok, mert akkor elég szívásba vagyunk, ha nála vannak azok a lapok. I will need time to study what remains. Perhaps we can still salvage something useful, though it may take some time. Én önre bízom, én nem tanultam I latin, de wonder why it was ön here, biztosan below okosabb. Na jó, Hogwarts. egy I évet think I tanultam know, latin, sir. de a latin I óra saw se two olyan more óra volt, memories where I hogy found the latin book. csináltuk rajta. Another Úgyhogy pensive. professzor, én önre Godric's hagyom. heart. The Nézzek man we el se, saw before, olvasgassa, Percival Rackham, meddig was a megyek professor here. órákra. The first memory showed him and 3 other professors using ancient magic to restore a hamlet from a drought. Miriam was right. Ja, most elmeséljük And the ugye, second amit memory? láttuk a In the second, they látomásban. were talking to a student who started as a 5th year, like I did. She could see traces of magic too. Tehát a Why 50 évesen those kerülnek, és 50 évesen tudják meg a varázslatot, tehát Perhaps this book would elmulasztották a explain. roxforti első Now I have to évet, take it with me to akkor azok London. látják az The ősi mágiát, headmaster has hogy valami insisted köze that I van speak ez az 5 directly to the éveshez. minister about Ugye George's akkor, ha jól death. tudom, 15 évesek az 5 évesek, és a többiek pedig, mert ugye, hogy elsőben 11, és akkor így megyünk fel, úgyhogy a karakterem most What jelenleg will you tell 15 them about éves, Mr. Osric's 2 death? éve vagyok nála. I don't know how much I dare say. Na de, George tried to convince the ministry professzor úr, about el kell Ranrock, látogasson but to no Londonba. avail. My Hát instinct is to nem follow the biztos, path hogy we are on annyira for the jó dolog. moment and keep the details to ourselves until we know more. El kell magyarázni, I hogy ugye mi understand. történt, vagy a professzor I'll see what I legalábbis el can kell learn magyarázni, about the hogy mi missing történt. pages while Én you're pedig gone. megyek tovább Good. tanulni. Don't neglect your studies. Your wand work is Jól improving by the van, day. megyek, ezt mondtam you'll pont want to pay a attention in drágalátos herbology nézőjének, and hogy megyek potions. tanulni. There's more to Megyek magic beállított than tanórára, spellcasting. képen professzor Plenty to bejön. keep me occupied Megyek while you're gone. You've done gyógynövénytanra, exceptionally kíváncsi well. vagyok Brimba I look forward to professzor seeing ki all volt that a you've accomplished when I gyógynövénytan return. tanárnő, vagy tanár úr, attól Oh, függ. and don't neglect your friends. You may be surprised by how much you can learn from them as Oké, well. barátkozók, segítettem most is egy diáknak. Na jó, de küldetés teljesítve, átvettem majd a jutalmat. Jaj, és végre 10-es szintre léptünk. Szuper! Egyre jobb én Amondó vagyok. Úgyhogy lássuk, hogy mi az új küldetésem Professor Fig teljesíteni and kell. Weasley És have megkaptuk asked that I életünk teach you első an bagoly additional defensive postáját. spell. Please complete the assignments I have given you, and then proceed to see me in Oké, my adott új class. feladatot, és aztán új varázsigét fog nekünk megtanulni Weasley professzor nő, aligazgató nő kérésére. És azelőtt megyünk gyógynövénytan órára, úgyhogy én azt mondom, hogy szintén a gyógynövénytan teremben találkozunk. Meg is érkeztem egy elképesztően jól néző ki üvegházba. Ez valami csodálatosan néz ki, de kíváncsi vagyok, hogy ki lesz akkor a tanárunk, és kezdjünk is bele ebbe az órába. Egy tanárnővel van dolgunk, nagyon-nagyon kis aranyos. Ó, meg van Sebastian is, remélem nem igazán haragszik ránk, bár Good morning, tűnik. Professor Garlick. És megérkezett egy How wonderful it is to ugrabukos, see ugye you again, ugrabukosok Lenora inkább dear. a Oh, gyógynövény here. szakirányban Your name, vannak, please, for today's és class. Ralvik professzornőnek hívják a tanárnőt, A little treat és for your auntie. Leonórával beszélget, a nénikének adott egy sütőtököt. Ah, én is kapok. hello. Üdvözlöm, tanárnő! Class, Én lennék az új please diákja. welcome the newest rose in Szerintem our már az osztály garden. sokan megismerkedtek velőle. Mondjuk do a look ugrabugosok forward to nem growing igazán, de together. elég sok órán már részt vettem. Na de, mi is How helyezkedjünk thrilling el, it is to have everyone back és together akkor again. lássuk, hogy mit fogunk itt This tanulni. year will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing Nagyon cultivated lelkesen in beszél, nagyon szeretett herbology a tantárgyát, is amit csinál. knowledge. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacular than the bouncing bulb. Now then, Olyan növényekről today beszélünk, we hogy will be életemben nem acquainting hallottam. ourselves with the mellifluous Mandragora tuber known as the gyökér, hát abban már mandrake találkoztunk Harry Potter filmekben. Akio. Ugye Neville Longbottom a második részben el is ájult tőle, Let's mert see if rosszul we rakta can't fel make our a fibrous friends a bit more comfortable, fülhallgatóját. shall we? A fülhallgató, nem igazán First, fülhallgató, csak let's ugye protect our toppicsalgot. ears. Szerintem mi is fogok akkor ilyen kapni. És ugyebár
el kell ültessük. Ó, mi valamilyen füldugót Now, kellett berakjunk. everyone, Nagyon vicc nézünk ki. grip Ja, the akkor azt mandrake vették by el a the kocsárba, tendrils aztán and give it magukat. a Na jó, firm hát tug. akkor szedjük ki, és minden nézőnek elnézést kérek, aki megsüketül a drága mandragóráktól. Így tényleg jól csináltok, van itt? Sziasztok, nem vicces! Mandragóra növények. Jól van. Hogy meg kell egy repáró bibány. Ennek sikerül, neked nem kell ilyen csúnya. Több játékban is vannak ezek a mandragóra, de nem bírom valahogy. Na, tennál le! Köszi! Jó, szupi! Hú, nagyon nem jó a hangjuk. Nagyon nem tetszik. Nem bírom a mandragórákat. De nagyon hasznosak. A Harry Potter világában is, és más videójátékok világában is. Oké, eltemettük őket, csendben vannak, igen, kellett egy repáróbűbány, mert ugye az ablakat eléggé eltört. I'm De very sorry about siker! that. Yours was a bit mature, I'm afraid. All right then, off you go. Kicsit érettem volt, ezért csinálték gyönyörűen. Splendid work, Nagyon everyone. köszönöm. Ó, csodálatosan dolgoztunk. Egy dicséret, a dicséretek mindig jobb. Now, for Na our de, next ahogy látom, task, nincs we'll vége be az planting órának, Disney hanem at kéne our beszélnünk a puzzle table. tanárnővel, You hogy can ugye all get megtanuljunk started. pár még új I dolgot, need to have gondolom, a hogy brief növényeket word tudtunk with majd our new termeszteni, student. ültetni. Hello! Vele már találkoztam a klubházban. Itt van Leonora, ugye ő kapott egy tököt a nagynéniének. Sebastian is megvan. Szia Sebastian, ki kéne egy kicsit béküljünk, remélem nem haragszol. Éppen egy hollóhátassal beszélget. És itt, ahogy látom, itt is vannak ilyen leszedhető dolgok, amik nagyon hasznosak. Még bár a játéknak arra a részére még nem tudtunk el, ahol mi magunk fogunk majd főzeteket, növényeket ültetni, meg minden, de amit tudjátok, össze lehet Yes, szedni, Professor? az Firstly, általában well játékból done össze with is kell your szedni, mert mandrake. hasznosak. They can be rather Köszönöm difficult to szépen. get a grasp of. Én tényleg élveztem, de azért majdnem megsüketültem is, ez tény, ez nagyon tetszik ez a válasz, de az Actually, I inkább enjoyed it. I bókoljuk a couldn't help but tanárnőnek, catch hát az egy enthusiasm. kedvenc diákja How leszünk, és kind of you. lezárul jegyekre. It seems you're already taking to herbology like a mandrake to fresh soil. Now, as I mentioned, next we'll be planting dittany. Let us find you some seeds. I already have some, Professor. Picked them up in Hogsmeade. You visited the magic neep. Wonderful. A prepared student is Na, bound to bloom. tetszik neki, hogy fel vagyunk I've arranged for készülve. you to have your own Bár potting vízi table here in professzornő the mondta, classroom. hogy Wasn't vásároljuk be, easy to spare de one on such ezt late nem tudjuk az notice. órára. Plant the seeds there Figyeljetek, now, már az and you egy can tanárnak return a to kedvence harvest lettünk. them later. Na jó, Even with ültessünk soil, el pár sunlight, magot, and a hogy bit of aztán magic. nőjön They ki. will take time to Ugye el kell grow. teljen, ahogy ő is mondja, idő, meg kell fény neki, Let's see vizecske, how meg to balance természetesen my föld. staff this Revelio. Na jó, hát Mrs. akkor fogjunk Fancy neki, or ott roses? lesz az én cserepem, és közben még itt vannak összeszedhető dolgok. Először én azt mondom, szedjük össze. Meg van egy levél is. Sebastian nagyon magyaráz. Bocsika, bocsi, kell nekem a levél. Szia, Sebastian. Köszönöm, segítettél. Elvesz. Hát professzor nőnek ugye írták, egy diáknak az anyukája. Ha jól látom, pont Leonorának az anyukája írta, vagy... Leonorának valaki családtagja írta a tanárnőnek, hogy mennyire el van ragadtatva. Hát érdekes, mit te mondjak. Bár nem tudom, mennyire lesz hasznos, hogy Revelio. az információt megtudtuk. Lehet, hogyha növényekre lesz szükségünk, akkor Leonorát fogjuk megkérni. És ahogy látom, az a növény már nem ebbe az üvegházba van, de nem baj, majd körbe fogok nézni, és majd mindent Dittany's összeszedek. restorative Na de, properties make it a vital folytassuk is el. ingredient in the Úgyhogy Wiggenweld potion, interaktáljunk a as you all should know fontos from kis Professor cserepen. Sharp's Mi még nem class. kapunk nagy cserepet, még nem vagyunk olyan haladó szinten. Bozorkány függ. 10 perc az időtartalma. És a 5 termése lesz. Well Hát done! oké, akkor Once 10 you can be percig várhatunk, míg harvested, ez your kibújik dittany a will be földből. ready to use in Wiggenweld potion. I'll let Professor Sharp Ó, tell you az about erőnyerő that. főzethez kell. Now, Szuper, már what van say we 11, de branch minél out? több annál jobb. Ki Introduce tudja, you majd to egy ilyen a buszfightnál different jól sort of fog jönni. flora, the Chinese chomping cabbage. You'll find that some plants are better suited to uses outside of a cauldron. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Be a dear and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. Káposztát. It's just at the Na end jó. of the footbridge Vagy leading én out of this olvastam room. rosszul, vagy Your classmate, Mr. káposztákat Pruitt, has fogunk kindly offered to accompany leszedni, you. Come back and akik see me when you're finished. támadják az and ellenséget, mind your jelenleg most egy fingers. famalbú. They do bite. Why?
Na jó, itt egy picikét az agyacskám összezavarodott. Káposzta? Tehát milyen kis szájacska lesz, és így megeszi a dolgokat? Vagy most én egyáltalán nem értem, hogy mi van. De azt mondta, hogy egy kedves srác fog nekünk segíteni, pontosabban Griffendélet. Nice to meet you. Lendernek I'm hívják, Leander. úgyhogy I'll be showing you üdvözöljük. the Chinese Ha chomping pár nevet cabbages. rosszolvasok, Up these elnézést. stairs will take us Nem az there. angol neveket But you'll lead. preferálom, vagy nem mindegyik angol nevet úgy tudom olyan helyesen kiolvasni, de semmi baj. Na jó, hát a káposztáknál akkor találkozunk. Időközben az összes káposztát és feleltő növényt összeszereztem, úgyhogy most akkor az L1-jel nézzük meg, hogy mit tudnak. 8 darab kínai kapogó káposztám lett, barátaim, ennek ez a hivatalos neve. Összegyűjtöttem őket, úgyhogy lássuk, támadj növény! Gyerünk! Támadj! Look at Jaj! that. Ez a növénynek tényleg szája van, és tényleg... Mouths Wow! Nagyon Planted tetszik ez a some in her növény. garden last year to keep the Tényleg gnomes szája out. van. Did Wow! save her the de-gnoming, but they left her Esküvőm honking azt hallottam, daffodils hogy in tatters. káposzta. Én arra zöld, hétköznapi növényre gondoltam, nem egy Vicious ilyenre, little de... bastards, aren't they? Azt a... My kind of plants. Not like stupid booba tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that just have your back in a fight. Not Hát saying you can't do aljasak, it tényleg alone. aljasak, és But- nem azt well, mondom a imagine that wasn't a legerősebbek, dummy. de nagyon-nagyon kis cukik. Mondjuk nem azt mondom, drága Lendor, hogy boss fight-ot fogok velük nyerni, de azért egyedül is elég jól tudnék boldogulni. Úgyhogy nem tudom itt most ezek közül melyik lenne a I legjobb suppose they could választás, prove hogy useful most outside mit of the mondjak ezekre greenhouse. a Nothing wrong with a bit of furcsa backup, növény even if it is from állat cabbage. It's chaos out there. esküvőm tudom Trolls and megmondani hogsmeade and ezek. such. Jó, You persze, can't nem be azt above mondom, throwing a drága cruciferous barátom, hogy vegetable if trollokat, necessary. Dogweed and kertészeti death cap has növényeket more of fogok them, if you're lenyőzni, keen. lehet Other bájtalok, plants too. meg varázslatok Ones sokkal your parents wouldn't hasznosabbak, plant in the de garden. vészhelyzet You esetére get the el idea. tudják terelni a Anyway, dolgokat, we és probably ought amúgy to head back to így class. már elég hasznosnak tűnnek. Na de, Take your time. vissza kell I'll see you back in class. térjünk a tanárnőhöz, úgyhogy én amondó vagyok, hogy egy-két karakterem, induljunk, és ott találkozunk. Jó napot, tanárnő! Káposztákkal legyőztem egy fababút. Most már van 7 káposztám. Legyen rám I büszke. tended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Ha ezt tudtam volna, fel se vettem őket, hogy leharapják az ujjamat. De sikerült, As you do zöldfülnek seem to be tűnök. quite Na, green ezzel fingers. teljesen egyetértek, Oh, I need mivel to see your látta skill legalább in the soil egy filmi continue videómat, to azt tudja, blossom. hogy én még egy kaktuszt. Még egy kaktuszt se tudok életbe tartani. De amúgy csodálkozok, hogy jaj, én imádom a növényeket. Rengeteg növényt Magical fogok plants have ültetni, so much to ahogy a offer. valóságban az I'm alsót eager to learn nyomnál. more. Mert glad. kicsit se érdekelnek a Herbology is növények, a vagyis bounty szeretem, mert subject. szépek, Tend csak to nem your tudom garden, életbe and tartani. it will Az tend 5 to you. kaktuszból 4 él, mert Well, egynek I a suppose féltüskén that's lejön. everything. Úgyhogy Come by elmondom, for a chat hogy őt se sometime. várjatok I so nagy enjoy botanikusat, checking in with my new mert én és students. a növények két külön világ vagyok. Inkább amondó vagyok, hogy nézzük meg a következő küldetést, és menjünk a következő óránkra. Itt is lennék a következő órámon, ami nem más lenne, mint a bájtartan. Végre ide is elérkeztünk, ugye már a professzorral találkoztunk Frigg irodájában, de még nála nem voltunk, úgyhogy kíváncsi vagyok, hogy miket fogunk kotyvasztani, miket fogunk készíteni. Na de meg is érkezett, hát ez is ilyen piton-szerűség. Én úgy érzem, hogy Potions is minden one of the most bájtartan challenging tanár and elég hazardous egyforma. subjects taught at this school. As fifth years, you will be required to reach new heights of both discipline and intellect. Ó, elég kemény órának You will begin ígérkezik, this amit term by elmondott. brewing a Wigan Weld Szuper, potion. az tökéletes, Mr. mivel Takar, kell is can nekem you olyan, tell us minél why több, this annál particular jobb. potion might come in handy? Yes, Professor Sharp. The Wiggenweld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries. It can heal some injuries, but not all. Points for Ravenclaw. Yay, pontot Before today's kaptunk! class is Ügyes volt az completed, each osztálytársam, of you will igenis have brewed taps. a Wiggenweld potion of your own. You Önállóan kell never know when you elkészíteni. might Hát ha need adót it. mutatott, esküszöm Please elkészítem, begin. de még életemben nem csináltam, mert a mi kémia óránk ehhez képest semmi. Na jó, de van tankönyvük. Jó, hát akkor tankönyv alapján először is jön egy Use a mozsár, strong, és even szépen motion when crushing your kevergessük. ingredients. Egy-két, alaposan összekeverjük szépen. Please még be jobban. meticulous when Ó, adding a powder to karakterem your ő potions. jobbkezes, én meg bal. One Egy errant csipetnyi sneeze boszorkány, would be disastrous. tadám, egy kis ilyen csodalötyi, na, mondom, csodalötyi, akkor még egy kis csodalötyi,
eléggé zöld ez a csodalötyi. Akkor megkavargatjuk, de jó alaposan, kevergetjük, de nagyon alaposan. Szuper, meg van kevergetve, és ha minden igaz, elkészítettük. Hát ez elég könnyű. Ez nagyon könnyű volt. Tudjátok mit? Fogom, és itthon is elkészítem. Meg is mondjam, ez egy kicsit furcsa színű lesz. De megdicsérték az osztálytársukat, úgyhogy végül is, és a miénk is kék színű. Nem értem, ha kiveszek a fiába zöld lett, de az üsbetű. Ezért csodalötyi. De nagyszerű munka, köszönöm szépen. You'd also do well to practice brewing the defensive Endurance Endurance potion. potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippin's, correct? Igen, megvettem. Good. For the moment, you can find the ingredients you need in my office. But in de the future, kedves. you'll be expected to provide your own Mert megengedő, hogy ingredients. az irodájából vegyek Some elő can be harvested dolgokat, from the de plants you azután grow in majd your magam is herbology kell class, termeszteni and rarer ones can be növényeket, kell most purchased. főzőállványt Others, vegyek, however, üstöt, may be harder to úgyhogy kell obtain, gyűjtsögessük and will ugye require a you to be a bit galeonokat, more mert sok mindent kell resourceful. majd vásárolni. Come and see me when you've finished brewing, and we'll see if it was skill or luck the first time round. Remélem, hogy nem csak szerencse volt. Né, most megint zöldre váltott. Professor Szerintem Sharp akkor said lehet a that Wiggenweld félviszonyok miatt potion volt can olyan. treat Na de, injuries. Hope I gyűjtsük never need össze it. a hozzávalókat, 2 hozzávaló kell, hát ez nem is olyan sok. Nem, hát akkor haladjunk is a professzor tantermiért. Itt van a kis barátnőnk, akivel ellátogattunk a Roxmodba. Hello-ka! Üdvözöllek! Itt a srác, aki ilyen okosan és ügyesen elmondta, hogy mi is rá is van I hear ugye Professor a Sharp say that you have permission to go into his office. Igen, jól hallottad. Már ez rosszul He did kezdődik. say that. He wants me to get more ingredients to brew another potion. Brilliant! You, my friend, have been presented with an extraordinary opportunity. I'm Gareth, by the way. Gareth Weasley. Bit of a prodigy with potions, if I do say so myself. Pleasure to meet you. Wait, are you related to Professor Weasley? She's my aunt. Keeps too close an eye on me for Hát comfort. akkor értem, hogy már But she miért vagy itt. can't be everywhere. Listen, anyone with a troll-sized brain can brew an Endurance potion. I'm working on something that's certain to be Na, mind spectacular. dolgozol, és én miért Just kellek? missing one Kezdjük ott. tiny last És a ingredient that will nagynénid add ezt that hagyja? extra spark. I suspect that's where I come in. You're as clever as I'd hoped. I simply need Hollóhátas a vagyok, single ezért vagyok Fooper okos. feather. As you'll already be in Sharp's office with his permission, perhaps you could grab it for me. Hát nem vagyok biztos benne, hogy ez jó ötlet, én ezt választom. Mert nem vagyok biztos benne, hogy ez jó ötlet. I don't Nem know, akarom Gareth. I don't lopni want a to get on tanácsot, ha Sharp's már bad így side. megengedte, hogy You won't. tényleg az irodájában Fooper feathers bemessek. aren't that valuable. Sharp won't even miss it. Hát azért nem akarom ezt. Nem akarok lopni, úgyhogy ne haragudj, nem tehetem. Már bajba keveredtem, bár kiúztak a csávából, de I've enough to ne worry about haragudj, collecting the ingredients drága he wants me to Gryffindor get. barátom. I'm Talán, afraid I ha can't megkérsz help egy you. hardekáros, I akkor igen, understand. vagy I'll te sort vagy something else Gryffindor, out. megy be te. Én sajnos ezt nem tehetem. Na jó, de akkor gyűjtsük össze a dolgokat, hogy el tudjuk készíteni a hozzávalókat. Mondom, ez lenne az iroda ajtaja, tehát ez gyorsan megy. Itt van egy szörmebunda, egy levél. Érdekes, érdekes. Ó, ilyen bájtali üzletben írtak neki, jelentést még hozzá. Auror hivataltól. Júj, az aurorok, ott már nagy baj van. Ugye látták, hogy valami titkos szállítmányokat hoztak, és a professzorral találtunk egy ilyen jó erős ruhácskát, és ott van, ami még kell nekünk. És ahogy láttam a levélből, kapott egy figyelmeztetést. Hát ez kicsit se jó, kicsit se. Ja, és ott a toll, ami kell a srácnak. De nem fogom elvenni, sajnálom. Most lehet, hogy nem fogja keresni, de 3 darab van. És gondolom az a szép színű kell neki. Úgyhogy nem merem ezt megkockáztatni. Nem akarom együtt csapjanak, bár nem hiszem, hogy a játékot csapnak. De azért nem akarom, hogy bajba kerüljünk. De nem, egy másik főzőállványhoz kell mennünk, ez egy kicsit különbözik, mint a többitől. Lássuk csak, akkor interaktáljunk, ugye még egy másik főzetet tudunk készíteni, Felicin. Ugye ezzel is már találkoztunk, ez ugye segít abban, hogy szerencsésebbek legyünk, de ez ahhoz képest elég gyorsan megy.
pár másodperc alatt kész is van. El is készült a bájtalunk, és amúgy készíthetnénk egy Felicint, de lehet, hogy most hanyagolnám. Most elég lesz, hogyha ezeket elkészítettük, amit a professzor kér, és akkor beszéljük is a tanár úrral. Én akkor tanár úr elkészítettem, és Glad you tökéletes managed to stay on task. Not every class is so eventful. I saw Mr. Hát igen, a Weasley legtöbb óra speaking elég with you izgalmas earlier. tud lenni. He can be quite persuasive. Glad you managed to resist. You've done well today. I confess I was skeptical, given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. Köszönöm glad I was szépen, able to meet de ahogy your látja, expectations. kiálltam A a rare feladatot, occurrence. mivel az egyik And kedvenc you do órám a well to kémia, remember that you're úgyhogy not úgy a érzem, hogy potions a master bájtató quite órán is yet. elég jól In addition to having a remekeltem. solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Jól van, tudom, hogy Pay én kell ugye particular attention in előkészítsem, herbology. megszerezem The a plants you nurture there növényeket, are often jó essential to the növényszerezést potions you meg brew kell here. tanulni, de aztán majd Now, I magadnak recommend that you kell. find a safe Rendben, location in professzor which úr. to practice Még brewing. nem ott You tartok. cannot leave a hot Még jelenleg cauldron most simply kezdtem az anywhere. évet, That'll be all. de ígérem, egyszer majd oda is el fogok jutni. De itt is lenne ennek a videónak a vége. Ha érdekel, hogy hogyan fog itt a roxforti évünk telni, és még milyen kalandba keveredünk, akkor dobj egy lájkot, iratkozz fel. Én még mindig Szimlis voltam. A következő videóban találkozunk. Addig is legyetek jó. Sziasztok!